A Mi Hazánk mozgalom aggodalommal figyeli az eseményeket, és sajnos aggodalmunk nem megalapozatlan, ugyanis egyre inkább úgy hírlik, hogy a kormány agresszív oltás politikája egyre inkább teret nyer, tehát hogy egyre több helyen akarják bevezetni a kötelező oltást, amivel súlyosan sértik az egyén szuverén döntési jogát, és ami még ennél is nagyobb probléma, vagy hát legalább ekkora probléma, nem szeretnék különbséget tenni, hogy melyik a nagyobb probléma, de súlyosan szembefordítja az embert az emberrel. A Mi Hazánk mozgalom azon az állásponton van, hogy az oltás felvétele egyéni döntés kell, hogy legyen. Tehát, hogy aki veszélyesnek érzi magára nézve a vírust, beoltathatja magát, aki valamely oknál fogva nem, az pedig nem oltatja be magát. De ezen alapon nem lehet szembefordítani egymással az embereket, nem lehet megteremteni egy hamis társadalmi törésvonalat, márpedig azt látjuk, hogy a kormány sajnos ezen munkálkodik. Tehát ez az úgynevezett agresszív oltási politika ebbe az irányba mutat. És azt is látjuk ugye, hogy egyre több munkakör betöltéséhez is elengedhetetlen feltételként határozzák meg az oltás felvételét, és ennek negatív előszele már olyan munkahelyeket is elért, ahol egyébként ez még nem is kötelező. Arra gondolok, hogy a munkaügyi kabinetünkhöz számos olyan levél érkezett az elmúlt hetekben, amely mind arról tanúskodik, hogy már most negatívan diszkriminálják azokat a munkavállalókat, akik nem élnek az oltás lehetőségével. Sőt, egyes helyeken ez odáig ment, hogy még különböző pénzügyi juttatásokat sem adtak meg azoknak a dolgozóknak, akik nem akarták magukat beoltatni, teszem hozzá, felháborító módon és teljes mértékben törvénytelen módon. Láthatjuk tehát, hogy hová vezet a kormánynak ez az oltás politikája, amit igazából nevezhetünk társadalmi ékverési politikának, amikor is különbséget akarnak tenni mesterségesen oltott és oltatlan állampolgár között. A Mi Hazánk viszont nem megosztani szeretné a társadalmat, hanem összefogásra szeretnénk őket buzdítani, és összefogást szeretnénk szorgalmazni. Össze kell fognia a nemzetnek, hiszen a korábbi értelmetlen lezárások épp elég problémát és gondot okoztak már az országnak, ebből kellene kilábalnunk. És még azt is hozzá szeretnénk fűzni, hogyha ősszel, amit már most úgy szépen lassan csepegtetnek, újabb lezárásokat terveznének, akkor azt nem fogjuk szó és tett nélkül tűrni, hanem kőkemény nemzeti ellenzékként fogunk megnyilvánulni, és nem fogjuk hagyni, hogy újra térdre kényszerítsék Magyarországot.